Sziasztok! Lehet szó Dolphinról, Sea-Ról, Sea Lionről, vagy bármelyik másik modellről, de valahogy az Atto 2 nem igazán verte ki a biztosítékot senkinél. Megértem, viszont higgyétek el nekem, hogy ez a legnormálisabb, legrelevánsabb BYD modell, amit gyártani lehet. Ez most per pillanat egy teljesen elektromos, a kisebbik aksis alapmodell, de lesz belőle hibrid, most január 1-től már a neten látjátok az oldalainkon az új színt, az új hatótávot, mindent. Ez az autó külsőre egy visszafogott, nem annyira kínai, nem annyira merész, nem annyira tört vonalakkal rendelkezik, viszont itt ez a kis beömlő rész, pont úgy, mint a Dolphin esetében egy aktív léghűtő, és emellett nagyon sportossá teszi az autót. Kaptunk egy tenyérnél nagyobb BYD logót ide előre, ide kapjuk meg a hűtést magának az akkumulátornak, ami szükséges. Az átlag fogyasztás az olyan 14 kW körül mozog, tehát a 300 km az, amit biztosan el tudsz menni ezzel az autóval. Nekem személy szerint tetszeni nem tetszik, viszont ahogy mentem vele, ez az autó úgy megszeretteti magát, hogy minél többet nézed, annál jobb. Egy teljesen clean motorháztető, hogy minél jobb legyen a légellenállásunk, eldugott ablaktörlőkkel megfigyelitek. Minden legújabb technológia, vezetéssegítség, minden is benne van. Nem estek túlzásba, mint sokan. 17-es alufelnit kapunk, balonos gumival, mégis ennek ellenére szépen arányos maradt a kocsi. Tehát nem azt érezzük, hogy olyan picin be van esve alája. Tényleg az az érzés szokott lenni még egyszer, mintha egy dobozt ráraktak volna valamire, nem. Jók az arányok, jók a túlnyúlások. Az ajtóink. Itt már láthatjuk, hogy például egy Silju DMI-on olyan régi kiálló kilincs van. Új padlólemez, új gondolkodás. Ezen egy ilyen kilincset kapunk, ide egy kis gombbal, amivel tudjuk nyitani, de ugyanúgy a tükörnél NFC nyitási lehetőségünk is van az applikációnk segítségével. Nekem ami érdekesség, ez a kocka ablak olyan SsangYong Torres, vagy KGM Torres most már ugye. Alul jók ezek a betétek, amik színre vannak fújva, ugyanezt megláttuk a Dolphin esetében is, csak ott úgy emlékszem, úgy van, hogy befele esik egy lyuk, a karosszéria fele nem kitüremkedik belőle, de ugyanazt a dizájncsert vitték tovább. Tetőcsomagtartó sínünk van, teljes panoráma tetőnk van, hátsó ajtónk óriásira nyílik, ahhoz képest, hogy ezeknél a kicsi ajtóknál milyen picit szoktak nyílni. És fontos elmondani itt azt, amire Csongi is felhívta a figyelmemet, hogy mennyire szépen van géderezve maga az ajtó. 3 géder zárja le magát az ajtó nyílást, ezért nem mocskos a küszöbünk, nem úgy néz ki, mint egy disznópajta, maradjunk annyiba, mert egy többi autónál, ahol nincs alul levédve, örökké felhányod a nekünk mindent, olajat, bármit, ami éppen az utunkba esik. Itt erről szó sincs, kiszállni, beszállni könnyű, kitépem a telefont a zsebemből, és megmutatom nektek, hogy milyen jó lehet férni magam mögött. Tehát egy egész tenyérnyi van. Itt mese nincs, itt hely van, anyagokra kitérve, hátsó ajtóról se spórolták le, itt is puha minden, fogantyú, ez a rész, az a rész, ugyanúgy itt is megkapjuk ezt a kemény ajtónyitót, és az ajtó hangja, hát esküszöm, mindegy vákuumolt, nem tudom mi, olyan szép a hangja, valószínű a géderek miatt, nem tudom, a súlya, de brutál. Fénycsíkot kapunk mindenhova, ugyanúgy hátra is, innen se spórolták ki, valamint kapunk egy Type-C-t és egy régi USB-A-t is. Azon kívül, hogy 2 darab feles lakon még ide lazán elfér. Én azt mondom, hogy ahhoz képest, hogy egy-egy autóban mit kínálnak hátul, ez így ahogy van, rendben van, tágas, világos, hátsóknak is a tetőablak ugyanúgy érvényesül. Szerintem nagyon rendben van, és még egy nagyon fontos info, hogy hátul középen teljesen át tudom tenni a lábamat, mert nincsen ugye meg az a kardánalagút. A padlólemezünk is jó lent van, az új LFC aksi miatt. Ha tovább jövünk, itt a hátsó része az, ami nekem személy szerint a kedvencem ennek az autónak. Ha csak hátulról láttam volna elsőnek, akkor egybe ez a BYD tetszett volna a legjobban. Megkapjuk a 2 nagy kiálló spoiler részt, ugye egybeépítve itt fölül, ebből tudjuk, hogy ez az autó menni akar, siet valahova. Normális méretű hátsó ablakunk van, nem az van, hogy csak egy ennyicske, mint egy Range Rover Sporton mondjuk. Ez az egybe csík, ez most már nagyon-nagyon divat lett. A Porsche Cayenne-en láttam talán életemben először, ők kezdték el az én agyamba. A csomagtartó része meglepő. Miért meglepő?
Felnyitva nem tűnik annyira nagynak. Itt van minden cuccunk benne, igaz, hogy kiszinteztük, de ide alul kapunk még egy nagy tárolórekeszt, és maga a csomagtartó lényege az az, hogy 400 liter. 420 literes CU DMI-nak a csomagtartója, ami egy ekkora batár. Ez pedig 400. Hogy? Úgy, hogy az új padlólemeznek köszönhetően sokkal jobban tudtak a helyjel bánni. Több hely jutott az utasoknak, több hely jutott a csomagoknak, mindennek. Itt a fém takaró részt azt kifelejtették, az még mondjuk nem ártott volna, hogy itt ezt ne törd össze, mikor pakolsz be dolgokat, de szerintem olyan nehéz és nagy dolgokat ebbe az autóban nem fognak pakolni az emberek. Az ülések ledöntésével 1000 liter fölé kerülünk, úgyhogy egy jó nagy pakoló részünk van. Kézzel lehet lecsukni. Maga ez a rész az teljesen clean, de megkapjuk a BYD Atto 2 feliratot. A hátsó spoilerünk megint érdekes, nekem Hyundai-os. Nem tudom, te mit mondasz, Csongi, de ez a két betét itt. Nem olyan, mint egy Santa Fe-nél vagy valaminél, hogy egy kicsit olyan megvan az a... Igen, úgy kicsit úgy megvan az a feelingje, hogy úgy külön van választva, megvannak a ledek így. Nekem mondom, a segge az, ami a legarányosabb, a legjobban eltalált, és van valahogy egy olyan pofás karakter, egy olyan móstos olyan... Itt vagyok, jó nézek ki, szerintem szép. Szép úgy, ahogy van. Maga az autó az hosszúságra számokban nem nagy, 4,3 méter mindössze, de nem azt érzed, tehát teljesen megcsal a belterek. Szeretném megköszönni a Hidode Car Expertnek, hogy ideadták nekem ezt a BYD Atto 2-t. A BYD képviseleteiket megtaláljátok Hargita, Kovászna és Maros megyékben. Itt alul vannak a címek és a telefonszámok, ha bármit szeretnétek. Kerestétek-e rajta a töltőnyílást? Az Atto 2 esetében ide kaptuk meg a jobb első kerék fölé, csak azért, hogy mégis érezzük azt, hogy mit jelent egy idézőjelesen prémium autónak a nyitója. Nézzétek! Hogy fékezi? Hang nélkül, csendben, lassan, valami neked megérkezik, amit te szeretnél. Egyben nézve ezt az egészet, nekem teljesen az az érzésem, hogy BYD-ból, ha ez a 20 000 eurós kategóriát keresem, akkor ez. Milyen puha az ülés. Hát ezt érdemes még kétszer meghallgatni. Azt de szép. Merev, egybe, buf, egy nagy döccsenés. Itt a kulcsa, ezt megszokhattuk már Dolphintól, vagy bármelyik BYD modelltől, nagyjából ezt a kulcsot kapjuk az összeshez. És elsőre, ami azonnal feltűnik, az megint a helykínálat. Tehát ebben már, ha kinyújtom a kezem, ekkora hely van, tehát 30 centi körül van még az anyós ülésnek az ajtójáig, tehát brutális az ülés, az olyan, mintha egy kagylóba ülnék bele, amúgy kagylóülés is, de úgy is maga a feelingje is az. Oda a tartás az nem olyan erős, de brutál, szép, hosszú a combtámasz, mondjuk egy picivel még lehetne hosszabb, de nem nagyon lehet kötekedni ezzel a beltérrel. Mindenünk puhított az ajtó teteje, ez a rész, amit fognunk kell. Kapcsolók azok már ismerősök, ugye régebről is. Na de szépen sorba véve, egyszer a tágasság és a helykínálat tényleg, ami elsőre szembe tűnik. Az, hogy még itt is hagytak egy kis háromszöget, ahol ki tudjál nézni, ne legyen akkora vakteret, pont a tükör és az A-oszlop között meghagyták azt a helyet. Gondolkodtak. Óriási panorámatető elő-hátul, tehát ettől is egy még tágasabb autónak érződik. Amúgy is az, de ez még hozzátesz egyet. Fejtér. Tehát egy tetőablakos autóba ennyi szokott maradni így körülbelül. Hát itt nem tudom, ez 25 centi körülbelül. De brutál. Egyedüli negatívum ebbe az autóba, talán az alapmodellbe, amiben ülünk, az az, hogy a kormány az műanyag. Közben be is indítom. Itt van a start-stop gombunk. El is indult. A kormányunk műanyag, de hogy őszinte legyek veletek, az az igazság, hogy nem zavaró. Fizikai gombokat kapunk rá, jó csavarókkal, nincs ez az érintős cucc, hogy azt se tudom mihez érek hozzá, és automatikusan elállítgatok rajta mindent. Ezt ugyanúgy a Hyundai esetében is ugye elmondtam, hogy nagyon-nagyon jó, hogy fizikai gomboknál maradtak. Itt mondom, maga ez a fogás, ami
halljátok a hangján is, hogy azért úgy nem az igazi, na ebben mindenképp azért a bőrkormányt azt kérném. Kijelzőnk van 2 darab, egy előttünk és egy itt középen. Most nincs a kormányon az a gomb rajta, hogy el tudjuk vele fordítani a kijelzőt. Valószínűleg, hogy rájöttek, hogy ez egyáltalán nem szükséges. Innen a sarkáról, ha akarom, akkor úgy is el tudom fordítani, bár attól, hogy minden egyes BID modellben benne van ez a funkció, már kicsit unalmas is lett. Tehát konkrétan már a hype-ja kezdett leesni ennek meg lehet csavarni benne a tabletet történetet, mert valaki így is úgy is vagy keresztbe használja, vagy függőlegesen. Kinek melyik a szimpatikusabb, és soha nem fogja ezt állítgatni. Tehát azon kívül, hogy megmutasd valakinek, hogy tudja, neked ez nem hasznos. Apple CarPlay és Android Auto esetében még mindig nem működik állóhelyzetben, csak fekve, de ennyi bajunk legyen. Középre ide kapunk egy töltőpadot, csak az esetünkben egy telefontartót, tehát a maximális felszereltségnél lesz belőle töltőpad. Itt az, hogy középen figyeltek erre, hogy a lábunkat, aminek neki tesszük, az puha legyen. Ez is ugyancsak egy nagyon-nagyon jó gondolat. Az ülésre visszatérve, maga a perforálása, a mintái, fűthető ülések, hűtés már nem lehet kérni bele, tehát maximális felszereltségi színnél is csak a fűtés van benne. A könyöklőnk azért, nézzétek meg, hogy... És ez pont olyan nehéz nyomni, mint ahogy látszik. Tehát ez ott áll meg, ahol te akarod. Igaz, hogy nem lehet előre-hátra állítani, vagy lefel, nem az van, mint egy régi Audiba, hogy itt mondjuk megakasztom, és akkor így marad. Nem, ez mozog, viszont ergonómiailag tökéletes helyen van. Tehát mind a 2 könyököt szépen megtámaszkodik, én 1,80 magas vagyok, ezzel tudtok számolni. 82 kg voltam valamikor, most inkább 87, de nagyon kényelmesen férek ebbe az autóba. Én azt mondom, hogy 100 kg felett is lazán be tudsz férni. Kormányt lehet állítgatni, lefel, ki, be, tehát tényleg mindenki magának szabadon úgy tudja beszabni, ahogy szeretném. Az ajtófogó. Egy milyen fontos dolog, nagyon sokszor érintjük, és jó kell legyen, na ebben jó. Egy ilyen fémes fogású, nem kicsi, jó bele lehet akaszkodni, úgy érzed, hogy ezt nem tépi le a gyermek se, az biztos. Műszerfalunk. Puhított mindenhol, ez a habosított cucc, head-up displayünk nincsen, de minek head-up display, mikor van egy ekkora kijelző előtted, és azon mindent látsz. Még az anyagoknál maradva, itt is minden puhított teljesen, tehát nem érzed ebbe az autóba azt, hogy kisporolták volna belőle a pénzt. Ez az igazság, és ezt egy BID-ba se érezzük. Erre jobban azt kell mondjam, hogy ők az úttörői annak, hogy valami árérték arányba tényleg megéri az árát és minőségbe, mindenbe. Azt már mondtam régebben is, hogy talán a tapasztalat az, ami ezeknél az autógyártóknál hiányzik, hogy minőségbe ott vannak, összeszerelésbe, mindenbe, azok a nüansznyi apróságok hiányoznak, ami egy autógyártónál mondjuk megvan az elmúlt 50 évből, adatmennyiség. Az, hogy egy ajtó hogy csukódott, ki mit mondott, kliensek mit jeleztek vissza, az ablaktörlőnek milyen hangja. Tehát minden olyan apróság, amit ők most gyűjtenek be, bár okosok voltak abban, hogy nagyon sok alkatrészt kiadtak más gyártóknak is, és így az ők referenciáikból is szépen tudtak gyűjtekezni. Tehát mindenképpen okosan csinálták. Itt vagyunk Marosvásárhelyen, mind ahogy elmondtam már a videó elején, most itt vagyunk a Shopping City-nél, a BID szalon, itt találjátok benne a Carrefour mellett. Mint látjátok, minden autónk van, tesztautónk. Mi most a BID Atto 2-t hoztuk el a Dolphin és a CU DMI után. Úgy gondoljuk, hogy ez az a modell, ami most a hibrid bemutatása előtt mindenkit a legjobban érdekel. És igen, nem csak teljesen elektromos Atto 2-es lehet kapni, hanem DMI, vagyis full hibrid, 1.5-ös benzinmotorral, plusz a szokásos elektromos rendszerrel a BID-tól. Ők nagyon rámentek erre az 1000 km feletti hatótávra, kicsi üzemanyagtankkal, nagyon jó hatékonyságú motorokkal. Ebbe is már teljesen új platform van. Ez az autó már modern, mint egy Dolphin Surf vagy egy CU DMI. És még mielőtt tovább indulnánk, egy-két finomságot mutassak meg nektek, ami az előbbi nézetből nem látszott. Mint például a tolatókamera. Ebben nincs 360-as, mint ugye a fullos változatban, ott így akkor tudnánk az autót forgatni minden, de nézzétek meg a minőségét ennek a kamerának. Tökéletes, szépen követi a vonalakat és mindent, úgy, ahogy kell. Kapcsolókarunk az ilyen kristályos, engem a BMW-kre emlékeztet, viszont ennél érdekesebben van megoldva, valahogy a külső borítás alá van betéve ez a kristályos minta, tehát te nem is direkt beérintkezel, csak látod.
És itt ezt a kis gombot kell nyomni ahhoz, hogyha az ember váltani akar, ha csak így magába húzogatod, akkor nem történik semmi. Itt van ugye a start-stop gombunk is, itt a rekuperációt tudjuk állítgatni. 2 darab pohártartónk van itt, nem olyan mély, mint egy CU DMI vagy Sea Lion 7 esetében, ugye, ahogy már többször is láthattátok, hanem ez egy normális, egyszerű, műanyagozott aljú, nem állítható, vastagságú pohártartó. Induljunk el szerintem, nézzük meg, hogy viselkedik, mert az ennek az autónak szerintem azután, hogy a beltéren elcsodálkoztás, lecsillapottás, helyrejöttél, azután az fog tetszeni a legjobban, ahogy megy. Tehát ez az új platform, amiben benne van minden, ugye a hőpumpa, elektromotor, akkumulátor, minden, amihez az autó szükséges, kicsi helyre van összegyúrva, azért tud ekkora beltere lenni, és emellett nagyon-nagyon szépen viselkedik, hatékony, gurulni akar mindig, és maga a gázadás az pedig olyan szinten szépen adja le a nyomataikat és egyfolytában, hogy ilyent még nem tapasztaltam. Tehát egyszerűen azt érzem, hogy ez annyira új, ez a mozgás technológia és kultúra, hogy ez az autó mozog, hogy nem tudom mihez hasonlítani. Most az új Seal 5 DMI is megjött, az új hibrid, az 5-ös hibrid, és jön a 6-os is. Ebből is jön a hibrid januártól, szóval a BYD az nagyon felfegyverkezett, nem kakáznak. Tehát ők olyan szinten kiszolgálják a piacot és reagálnak az igényekre, hogy más cégtől ilyen nem láttam még. A kijelző maga jó minőségű, picit a fontok kicsikék, tehát próbálok úgy ráfigyelni, hogy mit ír, de nem igazán látom jól. De amilyen kezes, ahogy tudja, hogy te mit akarsz. Ha nagyobban betöröd a kormányt is, olyan szépen mozdul, az elejét nem túrja. Teljesen rendben van. Itt csak előre mehetek, úgy látom, úgyhogy legfennebb a izénél megfordulunk. Sapienciánál. Kicsit vizes út, de szépen kipörgésgátlóból megoldotta. És az az érzésem ezzel az autóval, már most, ahogy itt elindulunk az elején, el kell mondjam nektek, hogy non-stop húz neki a következőnek. Tehát ezt mindig, mintha csak fékezni kéne. Nem tudom, láttátok-e, Horváth Andrásnak volt egy CLA-s merci tesztje, ahol azt mondja, hogy az autó non-stop gurulni akarna. Szerintem ugyanaz a technológia lehet benne, vagy valami hasonló gondolkodásmód mindennél, hogy épp csak egyszer kicsit lenyomom a gázt, és megyek 40-nel, és nem akar lassulni. Egyszerűen ugyanannyival akar menni mindig. Nagyon-nagyon profi. És hosszúban, konkrétan Eco módban megyek, mert félek a sporttól, de azért felrakom nektek. Tehát úgy megindul, ha akarod, padlót nyomsz, le is pergeti. De eszméletlenül ki van egyensúlyozva. Nagyon-nagyon sok ereje van ennek az autónak. Nem 177 lónak érződik. Tehát új ront, megnyomod, arrébb teszi, basszus. Nagyon-nagyon elindul. Nagyon-nagyon elindul. Alig tudod visszafogni. És érdekes, hogy ennyivel megpöccinted a gázt, és onnantól ő megy magától. Tehát csak fékkel kell foglalkozzál. Fú, hát ha minden új autó ilyen lesz, hogy megy magától, és ilyen érzés, hát durva. Durva, hogy mik várnak ránk még. Nekem tetszik ez az autós jövő, bármit mond bárki. Azért régebb egy autóval, hogy jól menjen. Hajaj, csiliárdokba került, nagyon sokat fogyasztott, nagyon korba kellett tartani, és úgy javítani olyan minőségi alkatrészekkel, hogy az mindig ezt tudja. Most ezek az autókban, az standardból úgy dolgozik. Na, örökké baszogat, hogy nem nézem az utat, de szerintem túl sokszor is akartam éppen mondani, hogy non-stop szólítgat. És vagy az a baja, hogy szemtengely feldülésem van, vagy a hirtelen gázfékre is reagál, vagy arra, hogy túl közel megyek valakihez. Olyankor is mindig szól.
Minden esetre egy kiegyensúlyozott cucc. Hétköznapi használatra bármikor elfogadnám. Ennyi az egész. Be kell állni a forgalomba, pár pillanat alatt 65-ön van. Jó, ez nem az az elektromos autó, ami 2.9 alatt 100-on van, de mikor van erre szükséged? Soha. Soha. Az ilyen kicsit neccesebb helyzetből is azért szépen ki lehet ugratni. Folyamatosan jelez valamit, tehát a táblát, vagy épp a sávot, vagy valamit, de mindig jelez, az biztos, nem ilyen szép korandó Blackpack néz ki. Az az igazság, hogy azt mondanám nektek, hogy akkora, mint egy Tiguan, de nem igaz, mert ezt nagyobbnak érzed. Sokkal nagyobbnak érzed belül. Fura. Fura, hogy megcsal. Kívülről optikailag megint nem érzed nagynak az autót, tehát ez egy érdekes felszerelés. Nagyon csendben, nagyon puhán. Keresem most itt, mondjuk nem olyan rossz ez az út, de az úthibáknál majd megnézzük, hogy hallám futómű mit tud. Kimegyünk vele az állatkerthez, oda, ahol a Torres hibridet is forgattuk. Az egy nyugodt hely, nem zavarunk senkit, mi se, minket se zavar senki, nincs zaj. Úgyhogy ez lesz a jó hely. Szép város, jó város, de nekem már nagy. Igen, hozzá vagyok szokva a kisebb dolgokhoz. Valahogy ezzel az autóval is így vagyok, hogy egy ilyen kisebb, agilisabb ilyen, nem ilyen szép. Az X-Power kisebb, agilisabb gépbe sokkal jobban otthon érzem magam, mint valami nagy tepsibe, egy Santa Fe-ba például, amit nagyon-nagyon tetszik, de valahogy nekem nagy. BYD-ba, hogy mondjam, a CU DMI-ra így visszagondolva, az se volt nagy, nem mondhatni, hogy nagy, de már úgy érezted, amikor úgy a kicsi szűkebb utakon mentél, hogy úgy emelkedsz meg. Ezzel az autóval teljesen magabiztos tudsz maradni, most is bejelezett, hogy lépjek már rá a fékre, mert ő úgy érzi, hogy rá kéne. A menüje természetesen gyors, de ugyanazt a klisét nincs, mert elmondjam, amit mindig, hogy rendben van a menüje, nagyon gyors, mindent tud, csak egy picit még kéne dolgozni a szoftveren, hogy szebb legyen, hogy nagyobbak legyenek a fontok, jobban szembe tűnjön. Itt is akkora helye van, de ekkora keretet csinálni egy monitornak. Minek? Miért éljük azt a világot, hogy valami attól lesz nagyobb, hogy egy ilyen keretet odaállítunk? Tehát pont ők azok, akik ezt a legjobban kéne értsék, ezt a történetet, hogy semmi értelme. Mert én úgy látom, hogy ők nem a szemfényvesztésre adják el az autóikat, tényleg. Kanális tető, hangja volt, érzésben nulla. Az ülés is nagyon jó puha, futómű is szépen van beállítva. Az, hogy csend van benne, az már nem lep meg, ugye? Mi is hibriddel járunk, városi forgalomban nagyon sokszor megállítja a motort, úgyhogy ez a csendhez hozzá vagyunk szokva, de mindenki, aki egy ilyen autót készül megvenni, az erre készüljön, a finomságra, a csendre, a puhaságra, arra, hogyha lenyomod a gázt, akkor ott van azonnal a nyomatékod, és nem szakad meg, te döntöd el, hogy mikor ne menjen. Eszméletlen. Tehát régebben amilyen féltünk egy előzésbe, az az, hogy mikor fogy el a fordulat, kell váltani azzal, megint időt vesztünk, hányasba is vagyok, mit tudom, itt ilyen nincs, itt mindig csak annyi van, hogy lenyomom a gázt, mennyire nyomom le, és mikor engedem el. Ilyen egyszerű dolgokon kell gondolkozzunk, hogy kiesett a váltó, minden. Ez egy jó autó lett. Ez egy jó autó lett. Egybe mozog, nem recseg, nem ropog, és szól a telefonom. Azt az öblös mindenit, hogy kijön a másik elénk. Nagyon-nagyon gyors, nagyon agilis. Hú. Kicsit bánom is, hogy nem valami jó hegyi szerpentinen vagyunk, hogy próbáljuk ki. Bár azt olvastam róla, és a tesztek is azt mondták, hogy nem lehet sportautónak mondani, viszont én érzem, hogy ez a többi mini SUV-hez képest úgy teszi arrébb magát, ahogy illik. Tehát régebb egy ilyen sportautónak mondtunk volna. Hagyjuk a hülyeségeket, 177 lóerő, olyan jó a fék is minden, hogy pfú. Tehát ezzel egy jó élményt tudsz csinálni magadnak, az biztos. Az biztos. És árába, hát, nem tudom, még érvényes az akció, úgyhogy nem akarok hülyeséget mondani, a 23.800 körül volt akciósan ez a konkrét példány,
Most nem tudom, hogy a gyárnak milyen kedvezményei vannak rá, azért a telefonszámokat innen alulról fel tudjátok hívni, hogy megkérdezzétek, de ebbe az árkategóriába nincs konkurenciája. Tehát ezt konkrétan ki lehet jelenteni, hogy nincs konkurenciája. Annyira nem csúnya kívülről szerintem, sőt, európai szemnek van tervezve az autó, tehát ne legyen olyan össze-vissza krikszakszokkal tele. Szépen beleolvad a forgalomba, nem kihívó, de nem csúnya. Ez nagyon-nagyon fontos. Nagyon-nagyon fontos. Sok az új márka, sok az új kínai márka, de egyszer ránézel és egyből meg tudod mondani, hogy na, az egy kínai autó. Tehát vagy a kinézete miatt, vagy pedig a neve miatt, valami miatt mindig kilóg a lóláb. A BYD ezt az egészet meg tudta ugrani. Kicsit kezd oda kerülni az autók körében, mint annak idején az Apple. Ezt viccen kívül mondom. Tehát az, hogy azt mondod, hogy ez egy BYD, mindenki másképp néz rá. Konkrétan, egyből. Hallod, látod az érdeklődésén a klienseknek, mindenen látod, azt, ahogy megy. Eszméletlen kezes basszus. De azt csinálja, amit akarok, dombra. Akármit. Itt is van egy jó képű domb. Mondjuk itt finoman megyünk. Lakott övezet, nem bántsuk őket. De nagyon tudnád, hogy húz. Azt de szépen megy te. Nincs az a hétköznapi helyzet, ahol ez nem elég neked. Azt te mindenit. Meg lehet azért csúsztatni. Az ember kicsit kezd játszani a kormánnyal, akkor hirtelen a rendszer az elveszíti önmagát, de ha finoman mész, úgy, ahogy egy normális ember, akkor neked gondod nem lesz soha. Jaj, de gyönyörű idő van. Magával ezzel az autóval az ember úgyse hosszúba fog járni. Autópályás tempó mellett nem fogja tudni a 150-200 km-nél többet. Így alapból 300-at tud, ami azért nem rossz. Tehát ezt tényleg a városba és a környékére fogod használni, vidékre kijárni. De tudnám ajánlani taxisoknak, azoknak, akik mondjuk boltoznak, vagy valami. Hol jöttünk amúgy? Itt mentünk el hátra. Mert úgy gondolom, hogy napi 200-300 kilométert miután már lecsattintottál, tehát taxival vagy bármivel, az autó az kiszolgálta a dolgát már aznapra. Dobod be tölteni, töltés az 37 perc, 10-től 80%-ra, hogyha gyorsan akarod tölteni 65 kW-os töltővel. De én még olyan gépet, szerszámot, ez lehet egy sima elektromos kézibehajtó, lehet roller, lehet autó, bármi, olyan szerszámot még nem láttam, aminek a gyors töltés használt volna. Tehát ezeknek a dolgoknak mindig a lassú töltés az egy hosszú életciklust és kevesebb akkumulátor stresszt jelent, úgyhogy én mindenkinek azzal ajánlanám, és kiértünk erre a gyönyörűséges tetőre, ahol tényleg olyan idő van, basszus, mint mikor a Torest forgattuk. Így kézélt. Sőt, még lehet, hogy tényleg egy picivel még fényesebb, mint akkor. Ide berakjuk ide a módos részbe. Összességében, árérték arányába, kategóriájába szerintem ennél jobb ajánlat egyszerűen nincs. Nagyon gyanús az, hogy amelyik autóban nem lesz ennyire új padlólemez, ennyire új technológia, stb., az nem is tudja ezzel felvenni a versenyt egyszerűen. Tehát annyira profik, annyira újak, ők adnak mindenkinek lassan mindent, úgyhogy
Próbáljátok ki, nézzétek meg élőbe, mert ezeket az autókat élőbe kell látni és érezni ahhoz, hogy elhidd azt, hogy hogy Kína, hogy ez a szó, ez már nem a low budget pattintott műanyagot jelenti, hanem a jövőt.